Sziasztok! Eljött a gyümölcsérés szezonja, és ilyen években, amikor ilyen sok gyümölcs terem, nálunk legalábbis Körtéből például nagyon sok lett, mindig felmerül a kérdés, hogy na de mi legyen a maradékkal, és ilyenkor felszokott merülni az ötlet, hogy hát majd főzünk belőle pálinkát. Nekem is ez az ötletem támad, de nem volt még pálinkafőzőm, viszont írtam a Vevornak, hogy mi lenne, hogyha küldenének nekem egy ilyen cuccot kipróbálásra, szívesen csinálnék róla egy videót, és meglepő módon ezt ők is jó ötletnek tartották, és elküldték ezt. Ebben a videóban megmutatom, hogy mi van a dobozban, az elejétől a végéig összeszerelem, elmondom, hogy hogyan működik. Hogyha érdekel, tartsatok velem ma is! Ez egyébként majdnem a legkomolyabb pálinkafőző, ami a Vevornál kapható. Ennél csak egy komolyabb van, ami gyakorlatilag ugyanezt tudja, majd látni fogjátok. Az, ami ennél komolyabb, az annyiban komolyabb már csak, hogy nagyobb egy kicsivel maga a főzőüstje. Itt van gyakorlatilag így egyben, nincs is más a dobozban, egy használati útmutatón kívül, hanem ebben bele van pakolva az egész cucc. A használati útmutató, hát összesen ennyi az egész. Igazság szerint tényleg csak nagyon nagy vonalakban van benne a készüléknek a működése, és akkor nézzük magát. Ez az egész teljes mértékben rozsdamentes acélból van. Igazából én már nézegettem egyszer, hogy amikor megjött, mert kíváncsi voltam, és nem bírtam ki, hogy ne nézzek rá, és az látszik, hogy igazából az anyagvastagságok nem túl nagyok, de azért annyira minden normális anyagból van, hogy megfelelően erős legyen azért ahhoz, hogy normálisan lehessen használni. Most ide kirakom a dolgokat, és aztán majd az összeszerelés során mutatom, hogy mi micsoda, meg mi hova megy. Itt van maga a főzőüst, ez is tulajdonképpen egy ilyen rozsdamentes acélfazék. Ennek a névleges űrtartalma 50 liter. Az alja egyébként ilyen dupla falu, ez talán segít valamennyit a leégésnek a megelőzésében, és van hozzá egy ilyen, tulajdonképpen egy ilyen leégésgátló lemez. Ahogy látod, ez egy kicsit ilyen bordázott, meg lyukacsos, ezt bele kell tenni a főzőüstnek az aljába, mert hogy ugye a pálinka főzés során mit főzünk, hát nem csak tiszta folyadékot, hanem a cefre, ami ledarált gyümölcsöt tartalmaz, abban azért vannak, hát az meglehetősen sűrű, vannak benne gyümölcsdarabok, és az a pálinka főzés során a felfűtési fázisban előfordulhat, hogy esetleg leragad, leég az edény aljára, és az nem előnyös, hiszen akkor ilyen lekozmált íze lenne a pálinkának is, és ezért ezzel a leragadásgátló lemezzel valamennyire ezt meg lehet akadályozni. A drágább, több százezer forintért kapható pálinkafőzők között léteznek olyanok, amiben egy ilyen kívülről egy ilyen kurbli-szerűséggel a főzés közben egy keverőlapátot lehet mozgatni, és azzal lehet kevergetni, de azok több százezer forintos főzők, ez meg azért bőven 100 000 forint alatt van így kompletten. Ez ilyet nem tud, de hogyha óvatosan tüzelünk alatta, meg használjuk ezt a leégésgátló lemezt, akkor remélhetőleg nem fog lekapni benne a cucc. És olyan, hogy itt látszik, hogy ennek a fazéknak itt körülbelül egy ilyen 8-10 centi magasan van egy ilyen, hát nem is tudom, így be van hengerelve egy kicsit, és ez a lemez, ez azon itt belül felül, tehát ez nem megy le teljesen az aljára, hanem ilyen 10 centi magasan tartja tulajdonképpen a gyümölcsnek a sűrűjét, és alá viszont csak a folyadék folyik le. Szerintem ez egy meglehetősen okos megoldás. Bele kell tenni magát a cefrét, ahogy mondtam, ez egy 50 liter
névleges űrtartalmú fazék, ez azt jelenti, hogy ezt nem szabad csurig rakni, mert valamennyire a főzés során a cefre felhabozhat, hanem egy olyan 80%-ig szabad rakni, az azt jelenti, hogy egy olyan 40 liternyi cefrének a kifőzésére alkalmas ez a berendezés. Na és itt van a fedél, ami szintén teljesen rozsdamentes acélból van, mint ahogy egyébként az egész cucc. Ezen egy nagy, meg két kisebb nyílás van, ezeket majd mutatom, hogy mire való. Először is van hozzá egy ilyen gumitömítés, ezt bele kell rakni ide a peremébe, hiszen ugye a pálinka főzés során fontos, hogy tökéletesen zárjon a fedél, és nem mellette jöjjön ki a gőz, hanem majd a toronyba távozzon. Ezt is majd mutatom. Először ezt a tömítést itt szépen végig bele kell küldeni a tetőnek ide a peremébe. Ahogy? És akkor így a 4 ilyen csattal záródik a fedél. És ez biztosítja, hogy légmentesen itt körbe le legyen zárva. És akkor ezek után jöhetne rá a torony, de megmutatom, hogy még ez azért is nagyon ötletes ez a berendezés, mert tulajdonképpen magát ezt az üstöt, ezt a fazekat, ezt közvetlenül az erjesztésre, tehát a cefrének a kierjesztésére is lehet használni, ugyanis van hozzá a gyári csomagban egy ilyen záró fedél, amivel itt ezt a nagy nyílását le lehet zárni, egy ilyen bilincsel. És akkor ez egy teljesen zárt dolog lesz, ezen kívül pedig ide az egyik ilyen csatlakozó részbe be lehet csavarni egy ilyen kis golyós csappal egy kotyogót, a másikat pedig le lehet zárni egy másik csappal, és akkor így tulajdonképpen kapunk egy olyan zárt edényt, illetve hát a kotyogónál itt ugye meg lehet nyitni, amiben magát a cefrének az erjesztését is el tudjuk végezni, és akkor utána nem kell átöntögetni a főzőbe, hanem magába ebbe leerjed a cefre, és ide a zárókupak helyére ide lehet felszerelni magát a tornyot, ehhez is van egy megfelelő gumitömítés, ami pont ide illik a toronynak a talpa, meg a főzőedénynek a szája közé, és akkor ugyanezzel a bilincsel ezt ide fel lehet rögzíteni. A lepárlásnak a lényege az, hogy az alkohol alacsonyabb hőmérsékleten kezd párologni, mint a víz. Egy olyan 78-80 fokon már van a forráspontja, a vízé meg ugye 100, tehát gyakorlatilag, hogyha egy 78-80 fokon tudjuk tartani a cuccot, akkor először szinte csak az alkohol fog belőle kipárologni, és azt a párát kell utána vissza lecsapatnunk, és folyadék formában összegyűjtenünk. Itt a torony belsejében, itt alul körülbelül ebben a magasságban van egy ilyen szűrőrács, az alatt tud feljönni a pára, és erre a szűrőrácsra nekünk ad a Vevor ez egy ilyen zacskónyi kerámia golyót, amit ide a toronynak a belsejébe be kell tölteni. Ezek ilyen kis sárga, lyukacsos, ilyen szivacs-szerű, de ilyen kemény anyagú ilyen golyóbisok. Azt írja a leírásban, hogy ez azért jó ezt a cuccot beletenni a toronyba, mert ez segít megkötni a párában lévő nem kívánatos anyagokat, például a kozmaolajokat, amiből valamennyi bejut az alkohollal együtt a toronyba, és hogyha az nagyobb mennyiségben kerül bele a pálinkába, annak kellemetlen íze lehet, és ezek a kerámia golyócskák magukba gyűjtik, és nem engedik tovább haladni ezeket az ilyenfajta olajokat, illetve egyéb nem kívánatos anyagokat.
Amúgy ebbe a toronyba én is fogok majd venni a jövőben, lehet tenni egyfajta ilyen rézhálót. Ehhez az ilyen acél, ilyen mosogató dörzsihez hasonló, ilyen nagyon vékony rézszálakból lévő hálót lehet kapni direkt erre a célra. Hogy ennek mi az értelme? Hát ugye nem véletlenül szoktak a drága, professzionális pálinkafőző üstök rézből készülni, illetve azoknak a csövei is rézből készülni. Méghozzá azért, mert a réz kémiailag tudja finomítani a pálinkát, a különböző ilyen kénes vegyületekkel a réz reakcióba lép, és azokat úgymond ki tudja vonni a pálinkából, ezáltal finomítja, a gőzből kivonja ezeket a nem kívánatos kénes összetevőket, és ezáltal finomítja a végén a pálinkánkat. Az ilyen rozsdamentes anyagú főzők ugye ugyanezt nem tudják megtenni, de hogyha ide teszünk bele a toronyba ilyen nagyon vékony rézszálakból álló hálóból egy jó nagy marékkal, akkor tulajdonképpen ugyanezt a hatást el tudjuk érni, mint hogyha rézből lenne a főzőüstünk, vagy annak a csővezetéke, tehát ezt a fajta kémiai finomító hatást, a réznek a finomító hatását így el tudjuk érni. Most még nincs itthon, de fogok majd venni. Ennek a toronynak az oldalához csatlakozik maga a hűtő része a készüléknek. Mutatom, hogy ennek a belsejébe, itt látható is a lyukon keresztül, egy ilyen feltekert, szintén rozsdamentes acél spirál található. Elkezdjük melegíteni, amikor eléri a 78-80 fokot, akkor az alkohol elkezd kipárologni belőle, belejön ide a toronyba, itt a benne lévő rézen, illetve kerámia golyókon keresztül párologva kiszedődnek belőle a nem kívánatos alkotórészek, és utána a gőz ide bejön ebbe a hűtőtoronyba, vagy hűtő részbe, ahol hűtővizet kell keringtetni. Egy ilyen csövön keresztül itt az alsó csatlakozásán be lehet vezetni a hűtővizet, ami kétféle módon oldható meg. Van a készletben egy ilyen kis, az akvárium keringtető szivattyúkhoz hasonló, sőt szerintem az is, mert van rajta tapadókorong, tehát ez valószínűleg ugyanaz, mint amit az akváriumok vízkeringetésére szokás használni. Egy ilyen kis szivattyú is van a készletbe, hogyha ezt ide rátesszük a csőnek a végére, és az egészet beletesszük egy vödör hideg vízbe, akkor ez folyamatosan nyomja a vödörből a hideg vizet, és itt a felső részen pedig egy másik csővel el kell vezetni vissza a vödörbe a kifolyó felmelegedett vizet. Én szerintem úgy fogom csinálni, hogy a múltkor szintén a Vevortól küldtek tesztelésre egy jégkocka csináló gépet. Nem tudom, hogy láttad-e róla a videót, hogyha nem, akkor még itt meg tudod nézni. Nagyon jó kis cucc. Folyamatosan fogok vele jégkockát gyártani, és azt mindig azzal folyamatosan tudom hűteni a vödörben lévő vizet. De egyébként még egy másik módon is meg lehet oldani ebben a hűtővíznek a keringtetését, hogyha nem a szivattyúval oldod meg, hanem közvetlenül ezt a csövet a csapra kötöd rá, és akkor nyilván nem nagyon, hanem finoman megnyitva a csapot lehet folyamatosan keringtetni benne a hűtővizet, és a csap megnyitásának az erősségével lehet szabályozni, hogy milyen erős legyen a hűtésnek a hatásfoka. Ez a másik megoldás, csak igazából szerintem ez vízpazarlóbb, mert ugye utána az a víz az folyamatosan el is folyik, hogyha egy vödörbe keringteted, akkor meg ugye nem pazarlódik el, hanem ugyanaz a víz hasznosítódik újra. Itt a használati útmutatóban látható képen nagyon jól látszik, hogy hogy működik ez az egész. Itt alul ez két részre van osztva ez a hűtő egység. Az történik, hogy itt először ezen a nagy lyukon keresztül ugye a toronyból átjön a gőz ide a hűtő testébe, és a spirálban menő hűtővíz
ezen miatt ugye lecsapódik, és itt középen a lezáró lemezen összegyűlik, amin egy lyuk van, ahol belefolyik az alsó részben lévő spirálba, ahol az alsó részen már itt tele van hűtővízzel, és az hűti le még jobban, és úgy fog tudni kijönni. Hát nem tudom, mennyire érthető, így a képen látjátok. Szerintem nagyon ötletes megoldás ez a fajta hűtő berendezés. Van hozzá egy ilyen hőmérő, amit ide a toronynak az ilyen menetes részébe kell belecsavarni. Ez azt a célt szolgálja, hogy ugye az előbb, ahogy mondtam már, hogy az alkoholnak a forráspontja körülbelül olyan 78-80 Celsius, tehát itt, amikor ez a 78-80 fok van a toronyban, akkor tudhatjuk, hogy az alkoholgőz az, ami a legnagyobb mennyiségben a toronyban található, tehát akkor megfelelő állapotban van éppen a lepárlási folyamatunk, és mindaddig, amíg legnagyobb részt csak az alkohol párolog ki a fazékban lévő cefréből, addig ezen a hőmérséklet nagyjából ezt a 80 fokot fogja mutatni, úgyhogy ez egy nagyon hasznos dolog, és akkor ezen kívül meg még 4 ilyen kis golyós csap van a készletben. Kétféle alkohol létezik, a metil és az etil alkohol, ami a cefrében megtalálható. A metil alkohol az mérgező, konkrétan vakságot vagy halált is okozhat. A metil alkohol viszonylag kis mennyiségben van jelen a cefrében, és annak valamivel alacsonyabb a forráspontja, mint a számunkra hasznos etilalkoholnak, tehát a főzés folyamat legelején keletkezik a metilalkohol, ezért a pálinka főzés során az első 1-2 decit azt külön szokták gyűjteni, mert abban található meg ez a mérgező metilalkohol, de ez a berendezés arra is lehetőséget ad, hogy a főzési folyamat legelején, amikor a gőz már elkezd a toronyban megjelenni, akkor a legelején ezt nyitva hagyva ezt a metilalkohol gőzt eltávolítsuk, ettől függetlenül nyilván itt is érdemes külön gyűjteni az első 1-2 decinyi kifolyó párlatot, és ellenőrizni, hogy általában így szaglással meg lehet állapítani, hogy a metilalkohol megtalálható-e benne, ezzel nagyon kell vigyázni. Ezen a csapon keresztül ki lehet engedni a nem kívánatos lecsapódó olajokat és egyéb folyadékokat. Van egy ilyen kis rozsdamentes acélcső, ezt ide ráhúzva, ugye ezen fog majd nekünk a végén kicsorogni a párlatunk. Van hozzá egy ilyen kis mérőhenger, meg van egy alkoholfokoló, egy ilyen üveg alkoholfokoló is. Ez 0-tól 100%-ig tudja mérni az alkoholtartalmat, ebbe a kis mérőhengerbe belehelyezve ezzel, ugye amennyire felúszik, az mutatja, hogy, és akkor innen oldalról leolvasva látható, hogy éppen az adott kifolyó párlatnak mekkora az alkoholtartalma, ezt folyamatosan a főzés során egyébként követni kell, hiszen ugye, ahogy az előbb már mondtam, a hőmérő is arra szolgál, hogy követni tudjuk, hogy nagyjából mekkora az alkoholtartalma még a cefrének, és ez a kifolyó alkoholnak a folyamatos vizsgálata is azt a célt szolgálja, hogy meg tudjuk állapítani, hogy mi az a pillanat, amikor be kell fejezni a főzést, mi az a pillanat, amikor tulajdonképpen már nem érdemes a további alkoholt összegyűjteni, mert valószínűleg az már a vége felé már nem lenne jó ízű. Na és már használatban is vettem a főzőt, azt meg egyébként elfelejtettem mondani a videó korábbi részében, hogy ennek a cuccnak a linkjét beraktam a videó leírásába, ott meg tudod nézni a jellemzőit, meg tudod nézni az árát, meg akár meg is lehet venni, hogyha tetszik. Már megy alatta a fűtés, melegszik a cefre a fazékban. Itt mögöttem látható, a vödörben már bele van rakva a vízbe a szivattyú, még nem megy, mert
akkor érdemes majd beindítani, amikor itt a hőmérséklet megindul fölfelé, amikor a gőz megjelenik majd a toronyban. Viszont most ennél részletesebben nem fogok belemenni a főzés folyamat bemutatásába, mert én sem vagyok még kellően rutinos pálinkafőző, nem érzem magam kellően rutinosnak ahhoz, hogy nyugodt szívvel tudjak nektek egy ilyen folyamatbemutató videót készíteni, de a jövőben lesz, ugyanis az a terv, hogy idén több pálinkát is fogok főzni, és amikor úgy érzem majd, hogy megvan már a kellő tapasztalat meg rutin ezzel a berendezéssel, akkor fogok készíteni a teljes főzési folyamatról egy videót, sőt a gyümölcscefre készítéséről is lesz majd külön egy videó. Úgyhogy, ha ezek is érdekelnek, és véletlenül nem vagy még feliratkozva, akkor szerintem érdemes, hogy értesítést kapj majd, amikor ezek a videók felkerülnek. Egyébként remélem, hogy ebben a videóban is tudtam hasznos dolgokat mutatni és mondani a számodra, hogyha így van, akkor szokás szerint kérek egy lájkot. Ha esetleg van lehetőséged anyagilag támogatni a munkámat, hogy jobb videókat tudjak készíteni még ezeknél is, akkor a köszönet gombra kattintva ezt megteheted, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!